Békés és szép estét kívánok mindenkinek! Ismételten jelentkezünk a Hit és Élet adásunkkal. Ez egy sorozat. A Bibliának az alaptanítását vesszük vizsgálat tárgyává. Az első adásunkban a názáreti Jézusról beszéltünk, mint kőszikláról. A kőszikla a keresztény hitnek az alapja, ahogy az előző adásban elmondtuk, hogy a Petra az egyértelműen a mesiásra vonatkozik az Ószövetségben is, az Új Szövetségben is, például az 1 Korintus-beliekhez írt levél 10. fejezet 4. verszakában, amikor Pál apostol arról beszél, hogy az Ószövetség ideje alatt, illetve az egyiptomi kivonuláskor Izraelnek a fiai ittak a szellemi kősziklából, és utána meghatározza a szellemi kősziklát, hogy ez a szellemi kőszikla nem más, mint a Krisztus. Tehát egyértelművé teszi az Új Szövetség is, hogy a kőszikla alatt, a Petra alatt a názáreti Jézus Krisztus kell érteni, és erre épül fel az egyház is, Krisztus teste, illetve személyes szinten a hitünknek és az életünknek szintén a názáreti Jézus Krisztusra kell épülnie. Mert a názáreti Jézus Krisztus által küldte be Isten azokat a kegyelmi ajándékokat, amely a megváltásnak a cselekedetéhez, eljárásához szükséges. Amelynek következtében azt mondjuk egy emberre, hogy megváltott ember, vagy új ember, vagy negatív módon, hogy a régiek elmúltak. Mert ahogy János mondja, hogy a kegyelem és az igazságnak a teljessége názáreti Jézus Krisztusban jelent meg, illetve az ige testélet, és ő benne jelent meg az igazságnak a teljessége és a kegyelem. És a vita a keresztény világon belül, hogy ki közvetíti a kegyelmet. A Biblia alapján azt állítjuk, hogy a kegyelmet elsősorban a názáreti Jézus Krisztus közvetíti, a názáreti Jézus Krisztus hordozza Isten kegyelmének a teljességét, és a megtéréskor különösen az embereknek személyesen kell járulni a názáreti Jézus Krisztushoz, és személyesen kell a názáreti Jézus Krisztusnak a evangéliumára válaszolniuk. Először azt mondtuk, hogy hit, a hitnek az eszköze a Bibliában mindig a szív, nem az értelem. Van természetesen értelmi hit is, de az értelmi hit elsősorban intellektuális tevékenységnek az eredménye. De a bibliai hit az nem a gondolkodásnak a terméke, hanem a bibliai hit az Isten igéjének, vagy ahogy a Róma 10-ben mondja Pál apostol, a Krisztus beszédének, vagy a rémájának a hirdetése által jön. Tehát maga a réma, az az igazságnak egy nagyon fontos formája. Az a logosznak az a része, amit az Istennek a szelleme megelevenít, és kijelentésképpen szól a Szentlélek a hallgatóhoz. És amikor szól a Szentlélek rémát Krisztusról, ugye mert Krisztusról a kegyelemnek a hordozója, akkor a hívő ember befogadja szívébe. Ennek a befogadásnak az az eredménye, hogy létrehozza az ember szellemében a hitet, vagyis az embernek a szívébe. A szellem és a szívnek az egységéről, illetve a különbségéről most nincs időnk beszélni, csak annyit szeretnék ezzel kapcsolatosan mondani, hogy alapvetően a szív az egy szellemi része az embernek, az ember személyiségének az epicentruma, a szellemnek az a csomópontja, amely egybe kapcsolja az ember szellemét a fizikai részével, a testünknek az anyag elemeivel, és természetesen a lélekkel. És éppen ezért Pál apostol is, és a Ószövetségben a proféták is a megtéréssel kapcsolatosan mindig arra szólították föl a hallgatókat, hogy a szívüket adják át Istennek. Hogy a szívüket feltétel nélkül szánják oda az Istennek a kezébe. Mert az ember odaadja az Istennek a jelenlétébe a szívét, akkor a szívet Isten meg tudja változtatni, és a szívünk megváltozik, akkor a lelkünkben és a fizikai testünkben is elindulnak változások. A kegyelem alatt pedig Istennek az ingyen ajándékait kell érteni, olyan ajándékokat, amit az ember cselekedetekkel nem tud kiérdemelni, ingyen van, Istennek a szeretetének, a kariszának a megnyilvánulásai. De van az ember részéről egy nagyon fontos feltétel a kegyelemből való részesedésnek, ez pedig nem más, mint a hit. Tehát az, hogy amit szól hozzám Isten, azt elfogadom. Például a Máriának szólt Gábriel,
hogy a magasságos Istennek az ereje száll rád, és szülni fogsz fiat. És Mária nem értette, hogy létezik ez, hát én férfit nem ismerek, hogyan tudok én így fiút szülni. De elmondta neki az angyal, hogy történik, és azt mit mondott befejezésül Mária, hogy legyen nekem a hited szerint. Tehát a hit az ráhagyatkozás Isten beszédére, Isten beszédének adok igazat, és Isten beszéde szerint kezdek el cselekedni. Nem az érzékszervek irányítják a hitet, hanem mindig az embernek a szíve. És erről van szó tehát az előző adásban, abban a jelenetben, amit felolvastam, hogy Péter hogyan vallotta meg a názáreti Jézusban vetett hitet, és erre azt mondja az Úr, hogy boldog vagy Péter, mert nem test és vér jelentette ki. Vagyis miről beszél illetve Jézus, hogy nem empirikus megtapasztalásnak a következtében jöttél rá arra, hogy a názáreti Jézus a mesiás, az Istennek a fia, hanem a szívedben, a szellemedben adott neked Isten kijelentést. Van szellemi ismeret, van pszíkai ismeret, és sokféle más ismeret van, de többnyire a látható világból ugye empirikus szerveinkkel, 5 érzékszerveinkkel keresztül szerezzük meg azokat az információkat, amelyekből ismereteket alakítunk gondolkozás által. De viszont az Istennek a világa, a menny, az az empirikus tapasztalatok fölött áll. Tehát az érzékszerveinkkel csak abban az esetben tudjuk fölfogni, ha a látható világban materializálódik egy mennyei lény. Természetesen ilyenekre is van példa a Bibliában, hogy amikor a mennyből akár angyal szállt le, akár a mesiás szállt le, akár a dicsőség szállt le, ilyenkor materializálódik a látható világban, és a kinyilatkoztatás az érzékszerveken keresztül hatol be az embernek a lelkében, szellemében, abban az esetben, hogyha az ember a szellemében is helyesen válaszol. De az igazi hit az mindig közvetlenül a szellemhez jön, és a szellemben alakít ki pozitív viszonyulást az Istennek a beszédéhez, és ez a pozitív viszonyulásnak a manifestációja a megvallás. Hogy a Róma 10-ben, ahogy mondja Isten igéje, hogy szívvel hiszünk, mondhatjuk közösen is, szívvel hiszünk az igazságban, de szájjal teszünk vallomást az üdvösségre, vagyis azt jelenti, hogy a szájunkkal, a megvallásunkkal veszünk birtokba azt, amibe a szívünkkel hiszünk. A megvallás pedig azt jelenti, hogy ugyanazt mondjuk, amit Isten mond. Nem a saját gondolatainkat fejezzük ki, hanem kimondjuk a hit beszédét a szánkkal, és ilyen módon az ember szíve és a szája egyesül az Istennel, mert valójában erről szól a megtérés, az engesztelésnek is az a lényege, hogy a két ellenséges partner vagy felet, az Istent és az embert egyé tegye. Az engesztelésnek tehát ez a célja, hogy két ellenséges viszonyban álló felet egyé tegye, egységbe hozza. Erre volt szükség názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozatának. És alapvetően az üdvözítő hit a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozatába, illetve annak az értelmébe, igazságába, és természetesen a föltámadásába vonatkozik, hogy a názáreti Jézus Krisztus mondjuk közösen meghalt a bűneinkért, és föltámadott a mi meggazulásunkért. Vagyis mit jelent ez? Hogy ami a keresztre feszítés eredményeképpen, vagy következtében Jézus a vérét kiontotta, és az engesztelés áldozatához a bűn és a bűnhődés, mint törvény elválaszthatatlan. Ezért mondja a zsidókhoz írt levél, hogy bűnbocsánat csak vérontás által lehetséges. De itt van egy nagyon alapvető kérdés, ami szintén a keresztény világban nagy téma, hogy a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozatát meg kell ismételni, vagy pedig nem kell megismételni, hanem csak hirdetés által, a hit által, a közvetlenül a názáreti Jézus Krisztusról kegyelmet lehet nyerni. Egyértelmű a zsidókhoz írt levélben, le van írva, hogy a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozata örökkévaló szellem által történt, ami azt jelenti, hogy időtlen áldozatról, engesztelő áldozatról, vagyis kipurról, persze a kipur az csak betakarás jelent, itt bűn eltörlésről van szó az új
szövetségben, tehát nagy különbség van az Ószövetség és az Új Szövetség engesztelési törvények között, illetve eljárások között. Az Új Szövetségben eltörlésről van szó, tehát az örökkévaló szellem által áldozta föl, konkrét történelmi időben, sőt földrajzi helyen, Jeruzsálemben, de ez a cselekmény, mivel az örökkévaló szellem által történt, időtlen. Vagyis minden időben, ha esetleg 10 000 évig még tartana ez a korszak, akkor is 10 000 év múlva is örök érvényű és hatékony a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozata, a vére, nek az ereje és a hatalma nem vészel, ugyanolyan erőteljes, ugyanolyan hatalmas, mint volt az apostoloknak a korában. Ezért ugyanúgy valóságosan lehet találkozni ma is a názáreti Jézus Krisztussal, mint ezelőtt 2000 éve. Én nekem is nagy gondot jelentett fiatal keresztényként felfogni az, hogy az én bűneimhez milyen köze van a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozatának, hiszen az 2000 éve történt, én meg 20. század gyermeke vagyok. Akkor hogyan hat a názáreti Jézus Krisztus engesztelő áldozata az én bűneimre? Aztán megértettem, hogy a názáreti Jézus Krisztus áldozata az egyszeri, örökérvényű, változhatatlan. Ez a kulcs szó szerepel az evangéliumban a utolsó földi életének az utolsó pillanatában, hogy befejeztetett. Vagyis a názáreti Jézus Krisztus golgotai kereszt áldozata tökéletes, ahhoz semmit nem kell hozzátenni, sem elvenni nem kell, nem ismételni kell, hanem hirdetni kell a keresztnek az igazságát, mert ez által tartatik meg a hívő. Ez az Istennek a bolondsága, de ezzel most részletesen ne foglalkozzunk. Ugye ez volt akkor is a botrány, és most is az a botrány, hogy hogyan lehet ezt egyszerűen megérteni. Nem lehet igazából megérteni, először a hit, utána jön az ismeret és a megértés. Következő tehát a föltámadás, mivel hogy a názáreti Jézus Krisztus föltámadott, ezzel Isten rehabilitálta a halálos ítéletet. 3 intézmény is kimondta Jézusra a halálos ítéletet, kimondta Heródes, kimondta Pilátus, kimondta a Sanhedrin. Az más kérdés, hogy a Sanhedrin törvénytelenül mondta ki, mert nem egységes volt a Sanhedrin tagjainak az álláspontja názáreti Jézus Krisztussal kapcsolatosan. De Isten mind ezeket a halálos ítéletet hatályon kívül helyezte. Mi által? Föltámadás által. És miért helyezte hatályon kívül? Mert azt mondja a Biblia, egy fontos alaptörvény, bűn zsoldja halál. Ha nincs bűn, nincs halál. De mégis, ha van halál, akkor szükséges, hogy Isten igazság szolgáltatásának a tárgyává váljon az igaz ember, aki meghalt. Ez pedig nem más, mint Jézus Krisztus. Nem volt benne bűn, ártatlan volt, és éppen ezért ő kellett, hogy részesüljön Isten igazság szolgáltatásába. Isten igazság szolgáltatása a halállal szemben álló, az pedig nem lehet más, mint a föltámadás. Hogy nem csak szellemben, hanem testben támad föl a názáreti Jézus Krisztus, ezzel tulajdonképpen nyilvánvalóvá tette, hogy a názáreti Jézus bűntelen, a názáreti Jézus Krisztusban nincs benne a halál törvénye, a názáreti Jézus Krisztus az egy abszolút igazság, tehát abszolút igazságot hordozó személy. Ezért ez az igazságot tulajdonítja Isten azoknak az embereknek, akik hisznek a názáreti Jézus Krisztusnak az igazságába. A tulajdonító igazság az nem kiérdemelt igazság. A tulajdonító igazság az egy kegyelemből származó ajándék, egy olyan eljárás, amiben részesített és részesíti az embereket Isten, abban az esetben, ha a názáreti Jézus Krisztusnak a halálával, eltemetkezésével azonosulnak, és a személyükre vonatkozóan érvényesnek tartják, és ezzel kapcsolatos hitüket meg is vallják. És ilyen módon tehát a názáreti Jézus Krisztus a mai napokon is ezreket szabadít meg, ezreknek az életét változtatja meg, és keni föl őket az engesztelés vérével, az új szövetségnek a vérével, amelyről azt mondja Isten igéje, hogy azért ontatott ki, hogy sokak bűneit eltörölje. A kedves televízió nézőknek is azt tudom mondani, hogy a legnagyobb ajándék a bűnbocsánat az ember számára. Dávid király is ezt mondta,
boldog az az ember, akinek a bűnt Isten nem tulajdonít. Ez igaz politikusokra, igaz rabszolgákra, igaz gazdagokra, igaz szegényekre is. Dávid az egyik leghatalmas, dicsőségesebb király, tehát ezért akartam utalni arra, hogy nem csak a társadalom elesettjei számára üzenetez, hanem bűnbocsánatra szüksége van a világ leggazdagabb embereinek, leghatalmasabb embereinek, mert tudniuk kell azt, hogyha meghalnak, nem fogják átvinni a pokolba a hatalmat, se a gazdagságukat, se a hírnevüket, hanem csak úgy mennek át az örökkévalóságba, ahogy bejöttek ebbe látható világból, az anyukájuknak a méhéjéből, és éppen ezért csak olyan időtálló értékkel tud átmenni az ember, vagy ezek nélkül tud átmenni az ember, amely determinálja az örökkévaló sorsát. Ezért azt mondja Isten, ma, ha hallod Istennek a beszédét, fogadd el, és térjél meg teljes szívedből, lelkedből, és add át a szívedet, és szívedből higgyél, és erre építsd föl az életedet, és ezen álljon az egész földi pályafutásod. Következő nagyon fontos igét, amit szeretnék megosztani veletek, hogy hogyan tud maradandóvá válni a megtérés, újjászületés után az életünk, illetve hitünk és az életünk, a sorrend mindig fontos, minden körülmények között. Máté evangélium 7. fejezetéhez kérlek benneteket, lapozzatok, a 24. versaktól olvasom Istennek a beszédét. Valaki azért hallja én tőlem a beszédeket, megcselekszi azokat, hasonlítom azt a bölcsemberhez, aki a kősziklára építette az ő házát, ömlött az eső, eljött az árvíz, fújtak a szelek, beleütköztek abba a házba, de nem dőlt össze, mert a kősziklára építetett. És valaki hallja én tőlem a beszédeket, nem cselekszi meg azokat, hasonlatos lesz a bolond emberhez, aki a homokra vagy füvenyre építette a házát, ömlött az eső, eljött az árvíz, fújtak a szelek, beleütköztek abba a házba, és összeomlott, és nagy lett annak a romlása. Amen. Tehát a keresztény hitnek és életnek a szegletköve, a kősziklája Jézus Krisztus. De a kősziklára, különösen a ókorban, a szegletkőre építik a fundamentumot, az alapokat. Itt tehát ez a felolvasott ige szakasz arra vonatkozik, hogy a názáreti Jézus Krisztussal való találkozás után hogyan építsük fel a hitünket és az életünket, hogy az maradandó legyen. Ebben a példabeszédben a názáreti Jézus Krisztus kétféle embert mutat be, egy bölcsembert és egy bolond embert. Mind a kettőre az a jellemző, hogy felépítette a házát. És a ház állt. De nagy különbség volt a kettőjük között, hogy a kősziklára, a szegletkőre az egyik homokot épített, illetve homokra építette a házát, a másik pedig kősziklára építette a házát. Egy nagyon átfogó és ugyanaz a probléma vagy válságnak lettek alárendelve az építmények, látjuk, a bolond embernek a háza is, és a bölcsembernek a háza is alá lett rendelve viharoknak, árvíznek, jégesőknek, vagyis ezek a jelképek a Bibliában az emberi, földi életnek a problémáit, válságait, nehézségeit, viharait jelképezi. Ha valaki azt gondolja, hogy azért akar megtérni, vagy azért akar hívő ember lenni, hogy soha az életében ne legyen nehézségek, akkor ki kell, hogy józanítsam, hogy ilyen nincsen. Egy csónakba utazunk ebben a korszakban, a nem keresztényekkel, nem hívőkkel együtt is, és különböző más felfogású emberekkel is, és mindegyikünk építkezik, de nem mindegy, hogy mire építjük az életünket, illetve a hitünket. Ugye most is egy olyan időszakban élünk, hogy látható módon a keresztényeket is, és nem keresztényeket is, ateistákat is, muszlimokat is, buddhistákat is, a etnikai, vallási meggyőződéstől függetlenül ez a világjárvány mindenkit érint, és nem áldásként, hanem csapásként.
És pontosan ezt kell tudni, hogy ezek a csapások a jövőben is történhetnek, nincs kizárva. Volt más formája a csapásoknak, a 20. században is háborúk, éhségek, igazságtalanságok, forradalmak, polgárháborúk. Nagyon sok nyomorúságot élt át az emberiség eddig is, és most is látjuk, hogy az embereknek nagy százaléka szenved, és nagyon sokan félnek a jövőtől, hogy mi jön ezután. És pontosan erre akarom felhívni a figyelmet, hogy Jézus nem mondta azt, hogy benne hívő embereket meg fogja kímélni a nehézségektől. Ezt a Biblia gyakran az ilyen nehézségeket megpróbáltatásoknak nevezi. A megpróbáltatásoknak egyik isteni célja az nem a szakítás, hogy az ember tönkretegye, hanem az, hogy az embernek a szívének a tartalmát nyilvánvalóvá tegye, hogy mi van az emberi szívben. És legtöbbször az embernek az igazából a valóságos állapota a bajba jön ki. Ha rosszul mennek a dolgok, akkor jön ki igazából az, ami a szívében van, akkor nagyon fontos az embernek szembenézni, nem magára, másokra mutogatni, hanem szembenézni azzal, ami kijön az embernek a szívén keresztül. Hogy ez megfelele az Isten szentség törvényének, megfelele Isten természetének, megfelele Isten törvényének, vagy ezzel ellentétes. Ahogy az Izrael fiait is, Isten kihozta Egyiptomnak a fogságából. De azt mondta, Isten nem vezetlek be benneteket azonnal a tejjel és mézzel folyó földre, hanem átviszlek benneteket élhetetlen földön 40 esztendőn keresztül, és megpróbállak benneteket, hogy nyilvánvalóvá tegyem, hogy mi van a szívetekbe. És Isten azért akarja ezt megtenni, hogy az ember megtanulja az Isten szeretetét és az embertársainak a szeretetét is. Hogy kilépjen a saját maga önző világából, decentralizálja magát, és befogadja az Istennek a szeretetét. És ez az idő, ez a megpróbáltatás is, amiben most átélünk, hogyha valaki úgy reagál rá, hogy Istenhez fordul, az nagyon helyesen és bölcsen cselekszik. Sokszor a vihar károkban lehet természetes szinten is a házaknak a minőségét felmérni, hogy milyen, amikor átadták és jó időben adták át, nem volt vihar, nem volt záporeső, akkor nem látja az ember, hogy hol ázik be a szoba, hol ázik be a tető, a cserepek lehullnak-e a tetőről, de amikor egy erős vihar van, akkor a házat megpróbálja. Hát Jézus ezt a szimbólumot, természetes élet helyzetet vagy tapasztalatot használta föl arra, hogy illusztrálja, hogy hogyan építsük fel a házunkat, a hitünket és az életünket a földi életbe. A különbség a kettő ember között, a bölcs és a bolond ember között az volt, hogy a homok az emberinek a szimbóluma, a testi embernek a szimbóluma, amelyben nincs spiritualitás, nincs istenhit, nincs mennyei perspektíva, nem mennyei perspektívából, örökké valóságból nézi a földi életének az időbeliségét, hanem ezt a földi élet időtartamát tartja az egyedüli egy lehetséges életének, és azt gondolja, hogy nincs élet. Vagy pedig más módon, például a reinkarnáció azt gondolja, hogy van újjászületés. Nincs újjászületés sajnos, nem lehet ismételni az életnek, az emberi földi sorsnak a tragédiája az, hogy az élet megismételhetetlen. Ezért van egy drámai feszültség az értelmes emberekben, mert érzik, hogy megismételhetetlen, és a megsemmisülésnek a feszültsége ott van az embernek a szívébe és a lelkében. És ez egy belső nyugtalanságot, szorongásokat, sőt, sokszor rettegéseket, aggódalmakat, kétségbeeséseket hoznak létre, különösen válsághelyzetben,
krízisekben, ez kilép az emberben. Újra utalni szeretnék a 62. Zsoltárra, amikor Dávid azt mondja, hogy az Úr az én kősziklám. Tehát, és benne az Istenben van csak nyugalmam. Tehát ez a kőszikla adja meg a nyugalmat. Ez az, ami felszabadítja az embert a feszültségből, a megsemmisülésnek től való félelemtől. És amikor a halálnak a színe előtt állunk, vagy ahogy Pál apostol csodálatosan mondja, halálnak a révében behajózunk, mert néha olyan viharok vannak, hogy bele sodor bennünket az ár, nem oda akarjuk kormányozni az életünket, sorsunkat, de bele sodor bennünket a halálnak a révébe, hogy közel kerülünk a halál lehetőségéhez, vagy át is éljük valamilyen módon, a küszöbéhez kerülünk, és ilyenkor az emberben biztos, hogy nagyon sok állarc lehull, és kilép az emberben a belsejéből az, ami benne van. Tehát ezért fontos, hogy tudnod kell, hogy át kell gondolnod, még a názáreti Jézus Krisztussal való találkozás után is, hogy mire építed fel az életedet. Hogy mekkora viharkárokat engedsz meg az életedben, vagy egyetlen egy viharkárt nem engedsz meg az életedben. A názáreti Jézus Krisztusnak a válasza az, hogy a viharkárokat meg tudjuk kimélni, vagy meg tudjuk az életünket tartani a csapásokkal szemben, abban az esetben, ha hallgatjuk Istennek a beszédét, megcselekszük Istennek a beszédét, akkor a házunk tartós marad, túléli a viharokat, túléli a csapásokat, túléli a kríziseket, és meg fog maradni. Sőt, azt mondja Jézus Krisztus, hogyha hiszünk, élünk, és ha meghalunk is, akkor is élünk. Ezt a Mártának mondja, amikor a Lázár föltámadása előtt volt. Tehát a hit, az behozza az életet, a fizikai test az meghal, de akkor is megmarad az emberben az élet, és van egy nagy reménység a föltámadással kapcsolatosan, hogy ami él, az nem hal meg, mert Isten az életnek az Istene, és visszaadja az embernek a testét a föltámadáskor, és ez amit visszaad pedig, az meg már nem romlandó, nem romolhatatlan, hanem romolhatatlan. Tehát a bolond ember pedig hogy építi fel az életét? Homokra, emberi eszmékre, emberi tradíciókra, divatokra, érzékszerveire. Tehát az érzékszervek tapasztalatokra való felépítése a jövőnek, a sorsnak, hogy amit látsz, azt követed, a szem kívánságát, a test kívánságát, a biológiai életnek a kérkedését, mert a Bibliában például az élet többes számban van, a biológiai élet az életnek az egy alacsonyabb szintje. Van Zoé, egy magasabb szintű élet, és Jézus Krisztus egy olyan magas szintű életet hozott, amely örök élet, de a biológiai életet is fölemeli, tehát nem a biológiai életnek a megsemmisítését célozza, hanem annak a megdicsőítését célozza, és fölemelését célozza. Ezért szükségünk van a názáreti Jézus Krisztusnak a kegyelmére. És az Istennek az igéjével való közösség, kapcsolat pedig folyamatosan rendelkezésünkre bocsátja Istennek a természetét, mert az Istennek a beszéde élet, az Istennek a beszéde szellem, az Istennek a beszéde olyan, mint a sziklaszúzó pörölye, hogy tűz, tehát hogy állandó megtisztuláson megy keresztül az embernek a szelleme, lelke, amikor az Istennek az igéjével folyamatosan kapcsolatban, közösségben áll. És ezt a beszédet a Biblia tartalmazza. És a következő részben a Bibliának az isteni tekintélyéről, illetve az igazságáról szeretnék beszélni, mert nagyon fontos, hogy a Bibliát szeressük, olvassuk. A Biblia az egyik legkipróbáltabb könyv, a könyvek közül, a szent könyvek közül nagyon sokan el akarták tenni, félre akarták tenni az emberiség életében. Most is látjuk ezt az igyekvést, hogy a Bibliát ki akarják az embereknek az életéből sokan zárni, rekeszteni, de a Biblia tartalmazza az Istennek a beszédét, az írott formáját, ezért nagyon fontos,
hogy a Bibliával, Istennek a beszédével személyes kapcsolatba, közösségbe legyél, mert ez alapján ad Isten neked útmutatásokat, ebből ad Isten neked kijelentéseket, ebből ad neked Isten vezetést a jövőre vonatkozóan, és ezekben a napokban is óriási nagy vigasztalás jelent, és bátorítás jelent, megújulás jelent, amikor a félelem helyett hallgatod Istennek az igéjét, amikor kétségbeesés helyett Istennek előveszed a Bibliát, és különösen figyelsz azokra a részekre, amelyeket a Szentlélek megelevenít. A Szentlélek azért jött, hogy az Istennek a beszédét, Jézusnak a beszédét elevenné és élővé tegye. Ezt kívánom a kedves televízió nézőknek is, a jelenlevőknek is, hogy egy életre szóló, örök életre szóló szövetségbe és lépjenek a Istennek a beszédével, az új szövetség keretén belül maradjanak meg, és bölcs emberek legyenek, ne homokra építsék a hitüket és az életüket, hanem arra a beszédre, amely az Istennek a szívéből és szájából jött. Erről mondja az Úr, hogy az ég és a föld elmúlik, de az ő beszéde megmarad örökké. Viszontlátásra, tartsanak velünk, a következő napokban is fogunk jelentkezni.